Na, akkor még egyszer mindenkit üdvözlünk ma reggel, hiszen mantrával kezdtünk, nem volt erre lehetőség. Témánk a mai nap is egyébként a eltávozás, a tudatos halál, illetve a halál tudatossága. Ez két külön dolog. Pedig csak a szót cseréljük föl ugye sorrendileg. Ha belegondolsz, akkor azt mondom, hogy a tudatos halál az, amikor eljön az idő, eljön a elszámolás ideje, az elengedés ideje, akkor én azt tudatosan kellene, hogy megéljem. Jó? Ehhez fogunk ebéd után különféle információkat adni. Jó? És van olyan, hogy a halál tudatossága, ami viszont a halálról szóló tudatosság, amelyet a tudatos ember minden napjába beépít. Jó? Úgy élünk, mintha ez lenne az utolsó. Nincs adósság, nincs félelem, nincs szorongás, nincs ki nem mondott szeretlek, meg nem élt szeretet, meg nem osztott szeretet, nincs meg nem osztott erény, hanem úgy élünk minden napjainkban, mintha ez lenne az utolsó. Kezdj el csak így élni, már megváltozik egyébként az életed. Mert amit most nem tudsz becsülni, azt meg fogod tanulni megbecsülni. Amit nem tudsz értékelni, azt elkezded azonnal értékelni. Ami nem való az életedbe, csak fölösleges kör, azt meg kidobod. Próbálj meg megszervezni, csak játékból magadnak a közeljövőbe egy napot, amikor úgy élsz, és csak úgy élsz, mintha azt mondanák, hogy ez az utolsó. Komolyan mondom, ez nem vicc, így mosolyognak rá, meg ilyen furcsán, de figyelj, csinálj egy napot. Jó, HF, házi feladat. HF, csinálj egy napot, amire azt mondod, hogy az utolsó nap. És éld úgy le, és vedd komolyan ezt a játékot, éld úgy meg azt a napot, mintha ez lenne az utolsó. Mit fogsz csinálni? Tervezd meg. Kit fogsz fölhívni, kivel fogsz beszélgetni, kinek felejtetted el elmondani, hogy meg van bocsátva, kinek feledted el elmondani, hogy szereted, hogy fontos neked, hogy hálás vagy neki. Kinek nem adtál még valamit vissza, azt add vissza. Még a könyveket is a könyvtárba. Milyen adósságai vannak, fizest ki. És ami ilyen vannak, ezeket így tervezd meg azt a napot. Van bakancslistád? Azt is érd meg. Ne hallogasd. Nekem volt most egy nagyon boldog napom, mert megértem egy bakancslistás dolgot. Összejött egy bakancslistás dolog, és olyan boldog voltam. Tessék megélni ezt a bakancslistát, nem pedig tartogatni. Mert aki tartogatja a bakancslistáját évekről évekre, elmondom, azt soha nem fogja megélni. Érted? Aki viszont előveszi, és dolgozik rajta, és szervezkedik, és csinálja, és utána néz, és nyit rá, az meg fogja élni. Jó? Ezt vegyétek komolyan. Ez nekünk is most összejött, mert ő mindig Indiába akart menni. Én meg úgy voltam, hogy én már jártam, de el akarok menni még Dél-Indiába, ott még nem voltam, és kimondottan a tengerpartra. Egy bizonyos környéken. És most összejött egy ilyen utazás, meghívtak minket egy ilyen kis szűk, zárt körű utazásra, ami ráadásul árban is olyan volt, hogy nem is hittük el. Úgyhogy gyorsan ipi-apacs, beiratkoztunk. Mi voltunk az utolsók, akik még be tudtak iratkozni, pont, úgyhogy összejött. Jó? Tehát, hogy legyen meg az a felismerésed, hogy a bakancslistát nem írogatni kell megtervezgetni hosszú távra, meg majd egyszer öregkorunkban, hanem itt és most. Legyen prioritás a bakancslistád. Érted, amit mondok? Legyen prioritás a bakancslistát. Az a bakancslista, rájöttem, hogy egy nagyon érdekes dolog. Én 17-ben ismertem fel, hogy a bakancslistát azt nem tartogatni kell, nem megélni. És akkor minden más elé helyeztem prioritásba, és összejött 2 olyan utazás, amit nekem a bakancslistám volt, és megéltem őket. És óriásit fordult az életem. Óriásit fordult az életem. És akkor megértettem, hogy az, hogy a bakancslistában mi ott van, az neked fontos fölismeréseket tartogat. Az nem arra való, hogy az utolsó napokra tartogasd. Érted? Az arra való, hogy minél előbb megéld.
Mert a pont az, ami a bakancs listáron van, és sok minden lehet. Ez egyszerű dolgok is, nem csak nagy dolgokra kell itt gondolni. Sokaknak sokszor egyszerű dolgok vannak ott. De azokat éld meg, mert minél előbb megéled, annál nagyobb fordulatot tudsz megélni, és annál hamarabb történik meg az a fordulat az életedben, ami a bakancs listád, az igazi hosszú távú vágyaid, ami miatt oda kerültek az életedbe. Tudnék, ezek a bakancslistás vágyak, ezek mindig fontos tanulságokat, fölismeréseket tartogatnak az életedről, és nem a halálodról. Ha a bakancslistát a végére tartogatod, nem változtatja meg az életedet. Nem tudom, érted? Nem lesz belőle tanulság, vagy nem lesz belőle gyakorlat, megélés, tudatosság. Jó, ezért azt tanácsolom, hogy tessék a bakancslistát elővenni és megélni. És ez nagyon fontos. Akkor nem csak egy tanulság lesz belőle, hogy hú, ezt meg kellett volna már rég csinálni, és utána másnap meg elhunysz, mint a többség. Tudtátok, hogy a többség soha nem éli meg a bakancslistáját? Hát ez tragikus. Pedig pont a bakancslistája ébresztette volna fel. Nem tudom, érted? Jó, tehát arra kérlek titeket, ne halogassátok a bakancslistát. És amikor kimondod, hogy oké, ezt akarom, mi most kimondtuk szeptember vagy, akkor jó, akkor legyen India, menjünk el. Februárban már megyünk, érted? És már minden le van szervezve. Minden rendben van, megyünk. Egy hónapra rá minden összeállt. Mert kimondtuk, hogy igen, akkor akarjuk. Akkor ez legyen. Nem halogatjuk, megyünk. Értitek ezt a folyamatot? Használd ki az életedet, ne pedig a halálodba akar mindent megkapni. Ne várj soha. Jó, a bakancslistát, hidd el, azért helyezi be a szellem, mint vágyat az életedbe, mert azáltal a legfontosabb felismeréseket, élményeket, örömöket és egyéb olyan dolgot, ami előre mozdít, a tanulság is lehet az, vagy épp valamilyen új gyakorlat, amit beépítesz majd az életedbe, azt minél előbb odaadná, és nem arra vár, hogy majd a utolsó nap megéled talán, és akkor lesz valami. Láttátok a Bakancslista című filmet? Na nézzétek meg, az is erről szól. Oké? Arra való, hogy boldogan élj, és megváltozhasson az életed. Jó? Az a cím, hogy Bakancslista? Igen. Meg ne kérdezd, ki játszik benne, mert a színészek nevét nem szoktam megjegyezni. Michael Caine. Michael Caine. Valami Kén. Michael Caine. Már öreg Caine. Kén Mihály. Jó. Jó. Ennyit a bakancslistáról, és többet nem fogok erről beszélni. Csináljunk meg egy ebéd előtt, ha még van időtök, megbírjátok a pocaklag a nagy lakmározás előtt, akkor azt kérem, hogy csináljunk meg egy olyan meditációt, amit ugyanúgy egy lecsendesedés és a téta légzés fog megelőzni, mint tegnap, ahogy csináltuk. Ugyanúgy, ahogy tegnap megélted az elengedést, most is ezt fogjuk megélni, az elengedést. Egy kicsit máshogy, mint tegnap. Jó? Kicsit máshogy fogjuk megélni, de ez a megélés is egy fontos tapasztalás lesz. Arra kérlek, hogy kényelmesen helyezkedj el. Ne zárd a lábaidat és a kezeidet. És ha el tudtál helyezkedni kényelmesen, amennyire csak tudsz, akkor indul a folyamat. Arra kérlek egyébként, hogy menet közben, ahogy már kezdesz ellazulni, lehet, hogy érezni fogod a testedet, hogy valami más testtartást kívánsz, akkor nyugodtan tedd meg, hogy egy kicsit mozogsz, igazítsz a testtartásodon, tehát mindenképpen úgy üljél majd, ahogy a legjobban esik ülni, és ha menet közben így meg kéne magad mozgatni, akkor mozgasd meg magad. Jó? Tehát ne félj ezektől, hogy hú, zavarom a többieket, fenéket fogod zavarni, hát ők csendben lesznek már rég. Vagy olyan is lehet, hogy tüsszögnöd kell, köhögnöd kell. Tudjad, hogy a tüsszentéssel a csakrák tisztítják magukat. Jó? Tehát nyugodtan tessék megélni a tüsszentést. Ha köhögnöd kell, akkor megköhögjél. Jó? Azzal ugyanúgy a tüdő tisztul, mert amikor ellazulsz, a tüdőben létrejön ez a inger, hogy
tisztuljon. Ilyenkor egyébként a tüdőváladék is föllazul egy kicsit, és ezért tud tisztulni, és a hörgők ilyenkor ezt kifele köhögéssel tudják megoldani. Jó? Tehát merd ezeket megélni, ne félj attól, hogy másokat zavar vagy nem, hiszen ők, ha csinálják a gyakorlatot, úgyis csendben lesznek, tehát nem fogja őket zavarni. Ha elhelyezkedtél, arra kérlek, tehát, hogy csukd be a szemedet, és tudatosítsd, hogy most befele fogsz figyelni. A cél most egy föloldódás megélése, a tanúság megélése, a halál megélése, megtapasztalása, hogy amikor a meditációban vagyok, az is egy kis halál, amikor a csendben vagyok, az is kis halál, ami egy kellemes, biztonságos, ismerős érzés lesz. És most az a cél, arra vágyom, hogy ezt megéljem, megtapasztaljam, ezáltal megerősödjek lelkileg, eltűnjenek a félelmeim, és megtapasztaljam a valóságomat. Most arra kérlek, hogy figyelmedet helyezd a légzésedre, és egy picit szemléld a légzésedet. Légy most a tanúja annak, hogy mi történik, amikor lélegzel. Milyen a belégzések és a kilégzések üteme. Milyen a hossza a belégzésnek és épp a kilégzésnek. Figyeld meg a folyamatot, hogy lazán a test beengedi a levegőt, és hogy a test kiengedi a levegőt. Figyeld meg, hogy a tested elfogad, és elenged. Félelmek nélkül, szorongások nélkül fogad el, küzdés, harcok nélkül. Nyugodtan, ősbizalommal. És ugyanolyan bizalommal, nyugodtan, harcok és szenvedések nélkül, gyász nélkül engedd el. Figyeld meg, hogy az egész életünk ez a ciklus. A szívedé, a tüdődé, az emésztésedé, mindennek ez a ciklusa. Elfogadás és elengedés. És mindezt békében, nyugodtan, szeretettel. Figyeld meg, ahogy lélegzel. Erre tanít a légzésed. Maga az élet, a születés és a halál körforgása, az elfogadás és az elengedés körforgása. És a légzésedre egy picit figyelsz, mindig erre emlékeztet. Ugyanúgy, mint a szívverésed is erre emlékeztet. A táplálkozásod is erre emlékeztet. És ha ezt így szemléled, rájössz, hogy mindegyik szeretetteljes, nyugodt, kiegyensúlyozott, békés folyamat. Sőt, mi több, ahogy a szíved verése is örömet tud okozni. Ahogy a légzésed is örömet és életet ad. A táplálkozásod is, ha jól étkezel, örömforrás. Figyeld meg, hogy a tested mindig is erről szólt. Az élet maga biológiai értelemben, lelki és mentális értelemben is. Az ego szintjén mindig az elfogadás és az elengedés tudatossága, amit örömmel, nyugodtan, békességben és egyensúlyban végzel. Figyeld meg, hogy a tested ezt tudja, ő nem felejtette el. És ha igényled, bármikor, ha figyelsz egy picit a légzésre, az elmédet is szívesen emlékezteti erre. Éld meg most egy picit ebben, hogy figyeled a légzésed ütemét. És hogy átadod magadnak a kis nyugalomnak, fogod tapasztalni, hogy a belégzések és a kilégzések hossza is szépen összesimul, egyenletessé válik. A stresszes ember hosszan és erősen lélegzik be. Az épp kiengedő, megkönnyebbülő ember pedig hosszan és nyugodtan lélegzik ki. Ha a kilégzésed hosszabb, akkor épp a megnyugvás szakaszában vagy. Ha a belégzések a hosszabbak, akkor pedig a stressz időszakában vagy.
Ezt is nyugodtan figyeld meg majd magadon. Mint ahogy tudatosíthatod azt is, hogy a belélegzett levegőnek milyen a minősége, hogyan változik lélegzetről lélegzetre. Nyugodtan fogalmazd meg, hogy milyen a levegő, ahogy beáramlik, milyen állaga van, milyen hőmérséklete, illata, íze, fénye, színe, vagy akár zenéje. Ez mindig a külvilágról tájékoztat. És akár mind az 5 érzékszerveddel összekapcsolhatod, ezáltal a tobozmirigyet, a harmadik szemes képességeidet is fejleszted. Amikor pedig a kilégzés levegőjét figyeled meg, akkor meg a te belső folyamataidról tájékoztat. Annak is van íze, illata, színe, zenéje, van hőmérséklet, állaga. Azt is megfigyelheted, és arról fogsz tájékozódni, hogy benned épp milyen folyamatok történnek. Ha megfogalmazod röviden, semlegesen, akkor tudatosítod is azt, ami történik. Figyeld meg, most csak a szemlélő vagy. És azzal, hogy valamit szemlélsz, tudatosan odafigyelve, csak azzal foglalkozva, annak a valaminek a folyamatát, életét már be is folyásoltad. Például azzal, hogy amit szeretettel elfogadva szemlélsz, az elmozdul a harmóniája felé, mint most a légzésed. A belégzések és a kilégzések hossza szépen összesimul, és egyre finomabban, halkabban lélegzel. Magától történik, te csak a szemlélője vagy. De már ez is elég ahhoz, hogy valamit a harmónia fele elmozdíts. Ezt is tudatosítsd benne. A légzésed mindig ott van. Emlékeztet arra, hogy ki vagy, mi vagy és hogyan működsz. Ugyanakkor pedig azzal, hogy szemléled, segít mindig harmóniába kerülni is. Élj ezzel a lehetőséggel tudatosan. Most arra kérlek, hogy a figyelmedet helyezd át az állkapcsodra. Egy kicsit tásd ki a szád, mozgasd meg az állkapcsokat, majd engedd, hogy magától beálljon egy olyan állapotra, ahol leesik az állad, kinyílik a szád, 2 fogsor eltávozik egymástól, tehát ellazul az állkapocs. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy ellazuljon, hiszen ővel együtt automatikusan a testedben az összes izület is elkezd kiengedni. Egy automatikus jelet küld végig a szervezet, hogy na, most ki lehet engedni. Biztonságban vagyunk itt. Meg tudjuk élni az ellazulást, meg tudjuk élni a föltöltődést. És azzal, hogy ellazulunk és föltöltődünk, regenerálódnak is az izületek, amiket sikerül ellazítani. Egy picit így engedd meg az állatnak, hogy leesve jelezzen, és figyelj oda kérlek a testedbe, fogalmazd meg, hogy milyen érzetet kelt, ahogy ellazul az állkapcsod. Figyeld meg, hogy még a derékfájásod is nyugodtabb lesz, kicsit lecsendesedik mindenféle izületi fájdalom, amikor ellazítod az állkapcsod. Élj vele! Gyógyítsd ezzel is magadon. Ha ez megvan, figyelmedet helyezd át kérlek a szemizmokra. Becsukott szemhéjak mögött most kész vagy ellazítani, engedni, ellazulni a szemizmokat is. Tedd meg ezt. Engedd ellazulni a szemizmokat. Figyeld meg, hogy akárcsak az állkapocsnál, itt is meghozott a döntést, és a tested magától lazítja majd el. Magától, ahogy ellazulnak a szemizmok, figyeld meg, hogy változik meg az érzetük. Tudhatod, hogy ilyenkor az egész test izmai és kötőszövetei kiengednek, ez is egy automatikus mechanizmus a tested részéről. És fontos, hogy megtedd rendszeresen, hisz csak az a testrészed tud regenerálódni, gyógyulni, amit ellazítasz. Most, hogy az állkapocs is, szemizom is ellazul, figyeld meg ezt a folyamatot, az egész testedben szinte egyszerre mindenütt lehet érezni. Figyeld meg azt is, hogy a szemizmok ellazításával az állkapocs is jobban ki tudott engedni, és az izületek is még jobban nekilazulnak. Figyeld meg, ahogy a szemizmok ellazulnak, és egy pár pillanata, fél perce már ellazulva tartod őket, az arcod érzete is megváltozik. Arcunkon több mint 400 izom lazul ilyenkor ki. Figyeld meg hát nyugodtan a homlokod, a halántékodat,
szem körül izmokat, orrod körül izmokat, arcizmokat, szád körül izmokat, ajakizmokat is mind ellazulni. Engedd, hogy történjen, és maradj a jelenbe, úgy, hogy figyeled azt, ami történik, és meg is fogalmazod az érzeteidet. Mi hogyan változott meg? Most milyen érzetet kelt? Ahogy ezeket így megfogalmazod, fogod érezni, hogy nem csak véled, hanem valóban a folyamat fennáll, és mikor megfogalmazod, már újra megfogalmazod, hiszen addig közben még jobban ellazult. Minden folyamat, amit szemlélsz, és tudatosítasz megfogalmazva azt, még teljesebbé válik. Így a folyamat fennmarad, és te magad fogod érezni, hogy kiteljesedik. Figyeld meg aztán nyugodtan a nyakadat, vállaidat is ellazulni, kezeidet végig, tudatosítsd azt, ami a tenyerekben, az ujjakban történik, ilyenkor érzed csak, hogy mennyi feszültség volt bennük. Aztán figyeld meg ugyanígy a hátadat, a gerincedet, gerincmenti izmokat, lapockákat is kiengedni. Engedd őket, hogy történjen. Most csak a tanúja vagy, a szemlélője az egésznek, és jól esik szemlélni az ellazulást, mert jól esik maga az ellazulás. Fogalmazd meg nyugodtan az érzeteidet, azáltal még teljesebb lesz. Ugyanígy engedd ellazulni majd a derekadat is, kérlek. Aztán a mellkasodat engedd megkönnyebbülni. Fogalmazd meg, milyen az érzet, hogy megkönnyebbül. Figyeld meg aztán a belső szerveket ellazulni, engedd őket is, a gyomrodat, hasadat, mindenféle belső szervet. Ide nagyon sok aggódást és feszültséget tudunk begyűjteni, de most ezeket is elengedjük és ellazítunk. Aztán ugyanígy a medencédet is figyeld meg, és a medencében is a belső szerveket. Most hagyom, hogy történjen az ellazulás, nem én csinálom, a testem csinálja. Én csak hagyom, engedem, hogy megtörténjen, és élvezem, átadom magam, és megfogalmazom az érzeteket, ahogy megváltoznak. Merd élvezni, merj belelazulni, merd átadni magad, és közben megfogalmazni, figyelni, hogyan változtat meg az, ami történik. Érezd, hogy megkönnyebbülsz, finom, bizsergős, hangyászós, melegedős érzetek keletkeznek, mert ahol ellazultál, ott az energiaáramlások, a véráramlás, nyirokáramlás, a különféle részecskék áramlása helyreáll, és gyógyulni fogsz tudni. Aztán figyeld meg a forgókat, fenékizmokat, combokat, térteket is ellazulni. Add át magad, hadd történjen. Bízz a testedben, ő tudja a dolgát. Aztán figyeld meg a lábszárakat is, majd a bokáidat, sarkaidat, lábfejedet, lábujjakat is ellazulni. Érezd, hogy ez a laza, finom, kellemes érzet, ami keletkezik, ez vagy te, nem a feszültség. És most, hogy a feszültségek feloldódnak lassan, te élvezed ezt, átadod magad, és csak hagyod történni. Engedd, hogy történjen, és élvezd, ami történik. Hogy elmélyítsd ezt az ellazulást, arra kérlek, hogy figyelmedet helyezd vissza a légzésre. Tehát újra a légzésre figyelj, és magától érezni fogod, hogy kiegyenlítődött és lecsendesedett a légzésed. Ahogy ellazultál, a légzés is lecsendesedett. Tedd meg, hogy ezen még tovább fogsz még finomítani és csendesíteni. Hangtalanul lélegezz, kérlek, és próbálj meg olyan finoman az orrodon és a szádon át egyaránt, amilyen finoman csak sikerül. Engedd a testednek az ütemét, a ritmusát. Lélegezzen úgy a tested, hogy neki jól esik, de hangtalanul, és minél lágyabban, érezhetetlenül finoman. Figyelj oda, hogy hangtalanul lélegezz. És minél finomabban. Mintha nem akarnád érezni se, hogy ki és beáramlik a levegő a testedből.
Figyeld meg, hogy az állkapcsod ellazult, a szemizom is teljesen elernyett. Nem is érzed az arcodat, mintha nem is lenne. Íme még az állarcokat is letetted őszintén magadnak. Engedd át magadnak az ellazulásnak, és abban keletkező kellemes, nyugodt megérkezettségnek. Érkezz meg bele úgy, hogy átadod magad. Élvezed. Meg is fogalmazhatod esetleg, hogy élvezed. Mert amit megfogalmazol magadnak, azt be is vállalod. Azt már tudod elfogadni magadban. Tud hát elfogadni azt is, hogy élvezed ezt az állapotot. Így fogod megtanulni az életet is élvezni. Amikor már nem küzdesz, hanem hagyod, hogy történjen. Ébredj rá, hogy ez az állapot a természetes. Ez a finom lazaság, a nyugalom, a békesség, ami most benned van. És az a csend, ami közben keletkezik. Gondolatok és képek nélküli csend ez. Az elme csendje. Hangtalanul lélegezz. Egyre lágyabban az orrodon és a szádon át egyaránt. Jelen vagy, mert figyelsz a légzésre. Amíg a légzésre figyelsz, nem fogsz bealudni se. Hisz jelen vagy és éber. Játsz egy picit a légzéssel, finomíts még rajta, és közben fogalmazd meg. Milyen érzés így feloldódni? Milyen érzés a csendben átadni magad, és hagyni, hogy csend legyen. Milyen érzés hallgatni azt a csendet. Picit én is csendben maradok. Figyelj a csendre. Most majd arra foglak kérni, hogy végezz 3 tétalégzést, ahogy tegnap gyakoroltuk. Csináld úgy, hogy csak egy nagyon rövid belégzés és hosszú, lassú kilégzés ütemét veszed fel. 3-szor, és figyeld meg, hogy minden egyes ilyen belégzéssel és hosszú kilégzéssel lelled finoman, hangtalanul, érezni fogod, hogy egyre mélyebbre és mélyebbre engeded magad a csendbe. Utána újra finom légzést végez, ahogy a tested jól esik, olyan ütemben. És tudatosítsd, hogy mi változott a 3 tétalégzéssel. Arra kérlek, hogy most majd végezz újra 3 tétalégzést. Egy pillanatra belélegzel, majd hosszan, lassan, finoman engeded el a levegőt. Egy pillanatra beengeded, majd hosszan, lassan engeded el. Érezd, ahogy így csinálod ezt a tétalégzést, ez egy finom, nagyon kellemes élmény, ismerős, biztonságos érzés, ahogy föloldódsz benne. Arra kérlek, hogy most majd végezz újra 3 tétalégzést, és tudatosítsd, hogy te irányítod ezt a folyamatot. És mindegyik ilyen légzéssel egyre mélyebbre és mélyebbre merülsz a csendbe, a föloldódásba. Hangtalanul lélegzed ezt is, és élvezed.
Az orrodon és a szádon át csinálod, és élvezed, hogy egyre mélyebbre és mélyebbre merülsz. Olyan, mintha valamilyen mély dunyhába ültél volna bele, és most elengeded magad. Hagyod belesüppedni a testedet. Nyugodtan képzeld el ezt a süppedést, és engedd bele magad. Érezd, ahogy belesüppedsz a téta légzéssel. Most arra foglak kérni, végezz 4 téta légzést, és légzésről légzésre figyeld meg, ahogy elmerülsz ebbe a finom puha dunyhába, ami még nagyobb csenddel vesz körbe. Kellemes, puha, finom látság, és egyre mélyebbre és mélyebbre süppedsz. Minden téta légzés egyre lejjebb és lejjebb visz a csendbe, a nyugalomba és a békességbe. Nem is akarsz más, csak átadni magad neki, még jobban belesüppedni. Végezz kérlek újra 4 téta légzést. Csak rövid pillanatig beengeded a levegőt. Majd hosszan, lassan engeded azt ki, nem sietsz. Élvezed, hogy lassan engeded ki, és vele együtt lassan, finoman süppedsz. Egyre mélyebbre és mélyebbre. Jól esik most elengedni magad, és hogy elengeded magad, hagyod, hogy történjen. Egyre mélyebbre és mélyebbre süppedsz. Elengeded magad, egyre lejjebb és lejjebb ereszkedsz. Most arra kérlek, hogy újra végezz 4 téta légzést, és engedd át magad ennek a folyamatnak bátran. Érezd, milyen jól esik. Érezd, hogy a kezeid, lábaid elnehezültek, és csak hogy húznak le. Engedd nekik. Hadd húzzanak egyre mélyebbre és mélyebbre be a finom dunyhába. A csendbe, a nyugalomba, a föloldódásba. Élvezd a süppedést, ahogy elengeded magad. Az ereszkedést, ahogy átadod magad. Egyre lejjebb és lejjebb. Egyre nagyobb a csend. Itt már kint marad a külvilág, csak a hangom kísér el, és jól esik követni azt is, mert egyre mélyebbre és mélyebbre visz. Arra foglak kérni, hogy most 5 téta légzést végezz. És élvezd a csendjét, amit te magad hozol létre. Lélegzetről lélegzetre tudatosítsd, hogy te irányítod. Biztonságban vagy. Jól eső, kellemes érzés, ismered már. Add át magad és élvezd, ahogy egyre mélyebbre és mélyebbre süppedsz. Talán még sose voltál ilyen mélyen. De érzed, hogy lehet még ereszkedni, és jól esne. Add át magad. És élvezd azt. Kérlek, végezz újra 5 téta légzést. Nagyon finoman, nagyon lágyan csináld. Hangtalanul. És érezd, hogy minél finomabban csinálod, annál jobban elmélyülsz a csendbe. Egy finom végtelenben, ami befogad. És jól esik belesüppedni, beleengedni magad. Egyre mélyebbre és mélyebbre. Jól esően elengeded magad. Kérlek, végezz majd újra 5 téta légzést. És érezd, hogy a kezeid, lábaid elnehezültek, beleengeded magad. Hagyod nekik, hadd történjen. Legalább jól esően lehúznak ebbe a csendbe. Élvezd azt.
Aztán arra kérlek, hogy maradj meg abban a csendben egy picit. Érezd, milyen mélyen vagy most. Éld át a nyugalmát. És minél jobban figyelsz erre a nyugalomra, csendre és békére, annál jobban feloldódsz benne. Érezd, hogy ismered ezt, mindig is ezt kerested. Arra kérlek, mélyítsünk még ezen az állapoton, és végezzünk újra 5 téta légzést. És figyeld meg, ahogy ezt a légzést csinálod. Egyre mélyebbre és mélyebbre merülsz még mindig. Végtelen nyugalom és csend van benne. És ez a dunyha még mindig süpped finoman. Engedd meg, kérlek magadnak még jobban. Csinálj még 5 téta légzést. Játsz vele egy picit, ismerd ki. A tiéd. Te teszed vele ezt a csodát. Egy picit még ülj meg a csendben. Élvezd azt. Most pedig arra kérlek, hogy képzelj el magad előtt egy gyönyörű nagy folyót. Nyugodt, békés síkságot szel át ez a folyó. Partjain zöld, sok zöld, fák, rétek, füvek, madarak. Arra kérlek, hogy képzelj el magad előtt egy gyönyörű folyót. Tiszta vízzel, élettel a környezetében, madárcsicsergéssel, szép zöld fákkal, réttel. Képzelj el egy nagy folyót, felette a kék eget végtelent, a napsütést. Figyeld meg, ez a nap már készül lassan leáldozni. Késő este lehet, közeledik majd a napnyugta, és jól esik itt állni a parton, a fűben, érezni az illatát, érezni a finom könnyűségét, érezni a világ gyönyörűségét és békességét. Érezd át egy kicsit a folyót. Nagyon régóta itt folyik. Állandónak tűnik ez a gyönyörű folyó, végtelennek. Érezd, hogy ott állsz a folyóparton, a zöld fűben, a fák között, a ligetes tájban. Érezd, hogy jól esik ott állni, nézni a vizet, átnézni a túlpartra, az erdőkre, érezni a természet lüktetését, a fák illatát, a madarak csicsergését, ahogy dicsérik a napot. Érezd, része vagy te is, szereted ezt te is. Aztán arra kérlek, hogy nézz egy picit körül, nézd magad mögé is, ahogy megfordulsz, lásd meg, hogy ott van egy farakás. Nézd meg, egy igazi mágia áll ott. Egy gyönyörűen, szépen megrakott, gyönyörűen rendezett, gondosan felépített mágia. Emberek vannak ott körülötte. Figyeld meg, ahogy körbeállják. A te rokonaid, ismerőseid ők mind. És figyeld meg, hogy azon a mágián egy test
fehér gyolccsal bugyolálva, szépen fölterítve. Ismert fel, ez egy halotti mágia. És most csak figyeled szavak nélkül. Igen, ahogy megy le a nap, meggyújtják. Érezd és lásd, ahogy meggyújtják. Igen, a fa azonnal szinte lángra lobban. Érezd a ropogását, halljad azt. Érezd a melegét, a tüzét, a forróságát. Érezd, milyen szép, ahogy a lángba borul minden. Lásd meg, milyen szép jelenség az a mágia. Milyen szép az a tűz. Érezd a ropogását, a melegét, a füstjének illatát. Tudatosítsd, ez a mágia tied. A te tested van oda beborlálva, és körülötted a rokonok csendben állnak. Figyeld csak, most csak szemléled azt, mi történik, és érzed. Érzed, hogy csend van. Ebben a csendben minden olyan tökéletes. Még az is, ahogy a mágia ég, ahogy az emberek állnak körbe. És lassan csak lángol, egyre magasabbra lángol az a fákja, mint egy nagy fákja úgy ég el, szinte pillanatok alatt. Valahogy az idő is máshogy telik. Érzed, hogy most minden olyan szép és nyugodt. Csend van benned. Nincsenek gondolatok, szavak, csak érzések, és az az érzés a békesség, a csend. Anyagtalanul, finoman, puhán. Engedd, hogy leégjen az a mágia, és ahogy figyeled, lassan a nap is lemegy, és ahogy lenyugszik a nap, hűvösebb lesz a folyó felől, érzed a szellőt. Elviszi, elfújja füstjét a mágiának, és kialszanak az utolsó lángok is, az utolsó parás. Lassan, ahogy lemegy a nap, besötétedik, és mindenki elmegy, a temető is kiürül, és csak a csend marad. És most is, mint mindig, veled van a csend. Veled van a békesség, a nyugalom, mert te csak a tanú vagy. A tanú, ahogy elégett, s a hamut a szél is felkapja, viszi, elviszi a szél a hamut a folyó felé, és ahogy a hamu elmúlt, úgy múlik el minden, ami anyag, és te csak nézed a csendben, élvezed a csendet. A békesség, a nyugalom, az mindig ugyanaz. Elmentek a rokonok is, mindenki. Teljes a csend, és lassan felemelkedsz. Nézd meg nyugodtan fentről a tájat, a világot. Nézd meg a várost, az emberek zsivorgását. Nézd meg, hogy az élet megy tovább. Benned pedig csak a csend marad. Az élet megy tovább, zajlik, ahogy mindig is történt. Benned pedig most csend van és nyugalom. Minek is tenni, kezdeni bármit? Látod a gyerekeket futkosni, a madarakat énekelni. Látod a folyót hosszan, ahogy emelkedsz lassan, nyugodtan. Látod azt a folyót, milyen gyönyörű ezüstcsík. Milyen szép a táj, még a város is megszépül. Még az emberek zsivaja is lecsendesedik most. Ahogy emelkedsz tovább, érzed. De mindig is a tanú vagy. És az is maradsz. Életről életre éled a tanút. És jól esik megélni azt. Jól esik csak tanúnak lenni. Szemlélni. Érezd, ahogy lassan minden feloldódik, még a föld is. És csak a csillagok maradnak. És te most is a tanú vagy. Milliárd csillag közepette. Érezd a végtelent. Érezd, hogy itt a helyed. Te magad vagy a végtelen. Milliárd csillag lüktetése. Az élet. Minden most itt van benned, ahogy finoman kitágulsz. Érezd, milyen jól esik.
hogy te vagy a csend, te vagy ez a békesség, te vagy ez a nyugalom és a végtelen, a tanú, a mindenség. Ebből a végtelen csendből, magából a végtelenből tudatosan tér vissza. Tudod, te a tanú vagy, és lassan, nyugodtan engedd a testedet egyre mélyebb levegőt venni. És közben érezd, ahogy ebben a testben megérkezel. Nem a tested vagy, hanem annak a használója. Mint egy hüvely, mint egy páncél vesz körbe a tested. Érezd ezt. Te ugyanaz a végtelen vagy. Milliárd csillag bölcs ismerője. A mindenség sorsának tudója. A végtelen szemlélő vagy. És most itten helyet foglalsz ebben a testben. Érezd a tested, ahogy itt ül. Érezd az anyagot, ami körbeveszi. Érezd a környezetét. És figyeld a lélegzeted. A test, ahogy lélegzik, de annak is a tanúja vagy, mint mindig. És most, ahogy ide érkeztél vissza tudatodban a testedbe, ebbe a testbe, lélekbe, elmébe, tudod, hogy csak a tanú vagy. Használod ezt a testet, mint egy páncélt. És jól esik benne ülni. Érezd, hogy hálás vagy ezért a testért. Érezd, hogy hálás vagy ezért az anyagért. Érezd, hogy hálás vagy az életért. Jó ez a test. Szereted. Éld most át, hogy szereted ezt a testet. Otthont adott. Tapasztalásokra, teremtésre adott lehetőséget, és még most is szolgál téged. Figyeld meg a légzésed. A tested milyen nyugodt most. Milyen laza. Gyógyult, föltöltődött, fiatalodott. És te, aki ennek használója vagy, áldással, hálával a szívedben, egy picit most érezd, hogy a tiéd, a te játékszered,
te ajándékod ez a test, ami téged szolgál. Szolgált eddig is, és fog szolgálni ezután is. Tudatosítsd, hogy itt ülsz benne, de nem te vagy. Tudatosítsd, hogy te csak egy tanú vagy benne. Egy tanú, egy szemlélő, tele szeretettel. Engedd ki, ami jön, nyugodtan. Engedd ki. De érezd, hogy te csak a tanú vagy. Az életed ura. Játékos, a szemlélője. A test használója. És légy ezért hálás. Nap mint nap emlékeztesd magad, hogy a tanú vagy. Tele szeretettel és elfogadással. Mert ez a test, ez a lélek és elme egy örömforrás kell legyen. És mostantól megteheted, hogy így használod azt. Mert már tudod róla a valóságot. Most már emlékezel rá. Örülj neki. Köszönd meg neki, hogy élhetsz, hogy szolgál téged. És aztán majd nyugodtan végy egy jó mély levegőt, és hagyd, hogy a tested végezze most is majd a dolgát. Nyújtózz egy jó nagyot, és nyisd ki szemed. És innentől emlékezz rá, hogy te vagy a tanú.